Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést nézünk. Most ez jött, hogy ezt kell csinálnom. Ők az a páros, akik jelenleg együtt élnek, ők az a páros, akik jelenleg külön élnek, de a két párosnál a középső személy az ugyanaz. Természetesen, ha a középső személy nem férfi, hanem nő, akkor kérlek cseréld ki, és a két párnál is mindenkit úgy, ahogyan az a te helyzetedre ráillik, és amit még kérek tőled, úgy hallgass ezt, hogy figyelj befelé közben is, halld meg, hogy mi az, ami neked szól. Nem minden mondata szólhat számodra, de halld ki belőle, hogy ez most kifejezetten nekem jött ez az üzenet. Jó? Úgyhogy lássunk is hozzá. Először megkérdezzük, hogy hogyan áll a jelenleg együtt élő párosnak a kapcsolata. Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Hogy van az a kapcsolat, akik jelenleg együtt élnek? És hogy van a másik kapcsolat, akik nem élnek együtt? Azt is megkérdezzük, hogy van az a másik kapcsolat, akik nem élnek együtt. Hát, akik együtt élnek, az ő kapcsolatukban én nagyon is féltékenységet érzek, azt, hogy az a kapcsolat tulajdonképpen a múltra épít, de valamilyen remény is van benne még. Tehát pontosan az, hogy a múltra épít, vagy a múltból táplálkozik, pont ez is adja a remény teli részét is, hogy van közös múlt, és valamelyik fél a kapcsolatban úgy gondolja, hogy az elég alap ahhoz, hogy ebből kicsírázzon, újra szárba szökkenjen ez a kapcsolat közöttük. Ugyanakkor, mivel itt a féltékenység is itt van, a kevés pénz is itt van, az is látszódik, hogy félelmek is vannak. És most nem úgy kérdeztem, hogy egyik vagy másik fél részéről, mert valahogy most az jött, hogy a kapcsolat jellegét kérdezzem meg, és megkérdezem azért, hogy mit lehet tudni itt a féltékenységről, hogy félelem, hogy mitől, kitől való félelem. És a kevés pénzre is rákérdezek. A féltékenységre kijött a ház, az özvegyasszony és a pénz, kevés pénzre pedig a gondolat, a hamisság és a gyermek. És határozottan a féltékenység lapnál azt érzem, hogy itt azokat a javakat és értékeket féltik leginkább, amit összehoztak ők együtt, és az érték itt jelenthet anyagi értéket is, de jelenthet valamilyen kapcsolati értéket is. És a másik esetben pedig ugyancsak ez mutatkozik meg a gondolatok, a hamisság és gyermek terén, hogy azon gondolkodnak, hogy mi lenne mindezzel, hogyha így más utat nyitnának. Tehát, hogy itt mind a ketten, akik ebben a kapcsolatban vannak, ők mind a ketten azt gondolják,
hogy az, amit ők felhalmoztak életük során, az a valami. És az jön ebből még, hogy még nem látják azt, hogy tulajdonképpen ezt egy jól működő kapcsolatban sokkal gyorsabban és sokkal jobb minőségben elő lehet ugyanezt állítani, ha az a másik kapcsolat mondjuk az tényleg produktívabb, tehát jobb összhangon alapszik. A reményre kérnék még valami plusz információt, hogy mit jelent itt a remény, mi az, amiben reménykednek. Hát a tolvaj, a veszteség és a szerelem lapja jött ki. Abban reménykednek, hogy ez a titkos szerelem, vagy az eltitkolt érzések, azok valahogy eltűnnek, és akkor felszínre kerülnek a valódi dolgok, ami a másiknál is látszott már, hogy a hamisság, és itt most én kifejezetten azt érzékelem, hogy őszinték lesznek ebből a tolvajveszteség és az szerelem. Tehát, hogy úgy érzi valamelyikőjük mindenképpen, hogy a régi érzelmek tulajdonképpen újra előre törhetnek, és eltűnik a titkos dolog. A másik esetben abban a kapcsolatban, akik nincsenek együtt, ott nagyon érdekes, ugyanez jött ki, hogy a szerelem és veszteség. Tehát, hogy ott is az érzelmeknek az eltűnése az, ami ebben a kapcsolatban döntő, vagy hát jelen van. És itt a házasság és a szerencsével az is jelen van, legalábbis az egyik fél részéről, hogy a kapcsolatnak a sorsát azt az életre bízzák. És talán mind a kettejük részéről ez megvan, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a veszteség az ebben a kapcsolatban, mit jelent itt a veszteség, a szerencse, és a házasságra is kérek szépen. A veszteségre kijött a gyermek és a váratlan öröm. Tehát, hogy az a kapcsolatban, hogy egy újrakezdésnek, egy új iránynak a bekövetkeztében reménykednek, mondjuk így, vagy annak a lehetősége benne van a levegőben, és a szerencsére pedig kijött a hamisság, a vágy és az ajándék, itt pedig, hogy ami még benne van a levegőben, hogy hamis vágyakba, vagyis illúziókba ringatják magukat. Ez a félelem, ez a kétségek is benne vannak, mert ugye a házasságnál pedig a féltékenység üzenet, utazás és örvendezés jött ki, és ebből így egybe az jön, hogy ebben a kapcsolatban nagyon sok a bizonytalanság, nagyon sok az, hogy most lesz-e egy újrakezdés, a lehetősége itt van, de nagyon sok a félelem azért, amiatt is, hogy nem véletlenül hamis reményeket táplálnak, illúziókat élnek meg, ugyanakkor azok a beszélgetések, amik közöttük létrejönnek, azok pedig nagy örömmel töltik el őket, tehát, hogy itt az látszik ebben a kapcsolatban, hogy itt még nagyon minden képlékeny.
Jó, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak a párok egymástól. Mit gondolnak a párok egymásról, akik együtt vannak. Először azt a párkapcsolatot kérdezem, és ott is, hogy mit gondol a középső személy a vele együtt élő párjáról. Mit gondol a középső személy a vele együtt élő párjáról? Ezt kérdezem most. És a párja mit gondol a középső személyről? A középső személy a párjáról a szerencse és az özvegyasszony kombinációját gondolja. Azt gondolja, hogy a párja egy uralkodó típusú, egy érettebb nőszemély, mint ő, vagy érettebb, mint ő, de azt is gondolja, hogy ő nekik tulajdonképpen a sors akaratából kell együtt lenniük, és itt nem kifejezetten azt érzem, hogy ő szerencsésnek érezné magát, vagy gondolná magát, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt a szerencse a középső személy gondolatainál. Mit jelent a szerencse? És még egyet kérek. És az özvegyasszonyra is kérnék szépen, hogy az mit jelent itt a középső személy gondolatainál. Szerencsére kijött a házasság, a látogatás, a bíró és a katonatiszt, és amit mondtam, hogy tehát, hogy ő úgy érzi, hogy a párjával a sors akaratából vannak együtt, én azt látom, hogy annak ellenére, vagyis hát, hogy harmadik személy bejött a kapcsolatba, tehát annak ellenére, hogy egy harmadik személy bejött a kapcsolatba, mégis együtt vannak, bár megjelent a bíró és a katonatiszt is, ami azt jelenti, hogy lehet, hogy fizikailag együtt vannak, de azért itt valamilyen olyan döntések is születtek, vagy olyan helyzetek is adódtak, ami hát valamilyen eltávolodást eredményezett náluk. És az özvegyasszonyra pedig kijött a szerelem, a gyermek és a ház, és azt mondja ez nekem, hogy a párja az ragaszkodik, ha közös gyermekekhez, ahol az van, vagy pedig a gyermekekhez, valamilyen dologhoz, vagy egy újrakezdéshez, és a meglévő közös otthonhoz is. Tehát, hogy ezt jelenti így itt most a szerelem, nem az is lehet, hogy azt érzi, vagy arra gondol, hogy őt szereti az ő párja, tehát, hogy szerelmet érez, a nő érez a középső személy iránt. A nő részéről kijött a vágy és a féltékenység. Hát ő egyértelműen tudja azt, hogy van harmadik személy, tudja azt, hogy a testi vágyak azok nagyon fontosak a középső személy részére, vagy számára, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység, valódi féltékenységet, vagy félelmet, vagy mit jelent itt. És a vágyra is kérnék szépen.
A féltékenységre kijött a kevés pénz és a levél, a vágyra pedig a halál, a betegség és az özvegy férfi. A kevés pénz és a levél az azt jelenti, hogy nem sokat beszél vele a párja. A vágyaknál pedig azt, hogy megállapította magában ez a nő, hogy teljesen bezárkózott a férfi, teljesen megváltozott, és szinte depresszióba fordult az ő lelki világa, vagy az ő élete, és nyilvánvalóan, tehát, hogy már nem is titkolja, hogy ő milyen lelki állapotban van. Ugyanezt pedig nem látszik a férfinál, mert ő viszont másképp látja a dolgokat, de majd megkérdezzük, hogy milyen érzések vannak benne később. Most viszont megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, akik nem élnek együtt, ott a középső személy mit gondol az ottani párjával, kapcsolatosan párjáról mit gondol, vele kapcsolatos gondolatait kérdezzük, és a párja mit gondol a középső személyről. Állandóan hazudik, ez jön most így közben mondom is, mert elfelejtem. A középső személy részéről kijött a levél és a hűség, tehát azt gondolja, hogy nagyon jó vele beszélgetni, nagyon szereti az, hogyha ők kommunikálnak, ez feldobja őt, és még megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a levélről. És a hűségről. A levélre kijött a gondolat, a látogatás, szerencsétlenség, a hűségre, a lelkész és a pénz, és hát nem csak beszélgetni szeret. Itt az egyértelmű, hogy rengeteget gondol az ő tüzes kapcsolatukra, a tüzes találkozásaikra, amit együtt megélnek, vagy megéltek. És a hűségnél pedig kijött a lelkész és a pénzlapja, ami viszont azt mutatja, hogy nem csak a tüzes együttlétek azok, amik és a beszélgetések fontosak, hanem nagyon mély lelki elköteleződést is érez felé az új személy felé. Akinél viszont az jött ki, hogy állandóan hazudik, mármint a középső személy, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hamisság, és az állandóságra is kérek. A hamisságra kijött a katonatiszt ajándék, és az állandóságra a tolvaj, a gyermek és a szerencse. És hát a női fél úgy gondolja, hogy abban nem mond igazat, hogy ő valóban ajándék az ő részére, mert akkor nem lenne ilyen nagy távolság közöttük, tehát hogy gyakrabban találkoznának, gyakrabban beszélnének, közelebb lenne, tehát gyakoribb lenne köztük a találkozás, és közelebb éreznék magukat egymáshoz. Az állandóságra ugye ott kijött a tolvaj, a gyermek és a szerencse, és ő még azt is gondolja, hogy tulajdonképpen ezt az újrakapcsolódást, vagy egy más irányba való kapcsolódást igazából lehet, hogy a sors akadályozza őket, hogy az nem engedi meg nekik a közelebbi viszonyt, úgymond. Jó, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak, vagy mit éreznek a felek egymás iránt, mi az, amit ők éreznek.
a párjuk iránt, és megint először akik együtt élnek pillanatnyilag, azokat a párost kérdezem, ugyanígy, tehát, hogy mit érez az együtt élő páros férfi tagja, vagy középső személye a vele együtt élő párjával kapcsolatban. Milyen érzései vannak a középső személynek a vele együtt élő párjával kapcsolatban? Milyen érzései vannak? 2 lapot kérek. Ide is milyen érzései vannak. És a párja mit érez a középső személy iránt? Mit érez a párja a középső személy iránt? A középső személy részéről kijött a remény és az örvendezés. Hát azt gondolja, hogy tulajdonképpen jól el lehet vele lenni, és így a hétköznapokat azt úgy jól meg lehet vele élni. És azt is gondolja, hogy ez így hosszú távon meg is marad közöttük. És még megkérdezem, hogy mit tudhatunk meg a reményről. Mi az, amit megtudhatunk? És a örvendezésről? Kijött a reményre a betegség, a tolvaj, a féltékenység és a váratlan öröm, az örvendezésre pedig az ellenség és az ajándék, és tulajdonképpen azt gondolja, hogy jól el vannak egymással, ugyanakkor meg mélyen benne vannak olyan kétségek, amelyek arról szólnak, hogy nehogy valami közbe jöjjön. Tehát én most így ezt érzem ebből, hogy tehát ő neki ez nagyon jó, ez gondoskodik rólam, főz nekem, ellát engem, és el vagyunk, de benne van a reményben az is, hogy csak ne változzon meg ez a jelenlegi helyzet, mert ezt így ő most nem tudna ezzel mit kezdeni. Mert egyébként meg úgy érzi, hogy azért vannak itt olyan dolgok, amelyek nem teljesen tiszták előtte, vannak itt olyan tényezők, amelyek ezt a szépen el vagyunk egymás mellett állapotba belerondítanak, úgy gondolom, vagy úgy mondom, hogy belerondítanak, hogy mindig valami történik, ami hát ezt így az ő kényelmét, ezt így megzavarják. És akkor a párja részéről kijött a gyermek és a pénz, hát az ő érzései tulajdonképpen, ha vannak gyermekek, akkor a férjével vagy a párjával kapcsolatosan hozzákötődnek a gyermekekhez és a vagyonhoz. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben a gyermekre. Kérnék szépen még lapot. És a pénze. A gyermekre kijött az üzenet, a halál, a hűség, és a pénzre pedig a bíró, a látogatás és az állandóság. És itt nekem az jön, hogy ő valahogy azt tudja a párja, hogy a 3-as kapcsolatból, tehát úgy tudja, hogy a másik kapcsolat az most le lett nagyjából zárva, hogy az van legalábbis felé kommunikálva,
hogy ott megváltoztak a dolgok, és hogy az ott most éppen nem működik, és az már úgy vége van. Tehát, hogy ő úgy tud, vagy ezt tudja a másik kapcsolatról. És megnézzük azt, hogy a másik kapcsolatban mit éreznek egymás iránt, tehát akik nem élnek együtt, abban a kapcsolatban a középső személy mit érez az ottani párja iránt, mit érez az ottani párja iránt, akik nem élnek együtt. És a párja mit érez a középső személy iránt. A középső személynél a lelkész és a hamisság jött ki. Hát érzéseknél milyen hamis érzések, mély lelki hamis érzésekről lehet itt szó. Erre kérnék szépen a hamisságra plusz magyarázatot. Így és a lelkészre is kérek. A hamisságra kijött a katonatiszt, az örvendezés és az özvegyasszony, a lelkészre pedig a gondolat és a szerencse, és tulajdonképpen azt gondolja ez a középső személy, hogy ez így nincs is igazából köztük ilyen nagyon mély kapcsolódás, csak ez a távolság van, meg hogy jó volt együtt, meg jó el van egyébként is a párja, ugyanakkor meg arra gondol, hogy a sors is valahogy itten beleszólt ebbe az egészbe. Tehát ez ilyen, azt érzem én most ezzel kapcsolatosan, hogy ő blablázik magának. Tehát az érzésekkel kapcsolatosan elnyomja az érzéseket nagyon, és megmagyarázza a jelenlegi szituációt. Nem néz szembe azzal, hogy tulajdonképpen ezt a szituációt ő okozta, az ő tettei váltották ki azt, hogy jelenleg így vannak, hanem így most megmagyarázza, hogy azért vagyunk így, mert egyébként is csak ilyen felszínes kapcsolódás, és az sors is beleszólt, és egyébként is már biztos van neki más is, és minden jó ez így. Miközben ugye a párja részéről kijött az ellenség és a szerencsétlenség, ő pedig azt érzi, hogy itt minden akadályozza őket, így az ellenséggel sok akadályozó tényező is lehet, de mik ezek, megkérdezzük, hogy megtudhatunk erről, mi ez az ellenség itt. És a szerencsétlenségre is kérnék szépen még. Az ellenségre kijött a kevés pénz, a bíró, az ajándék, és a szerencsétlenségre a remény, a veszteség és a hűség. Igen, tehát, hogy itt azt gondolja, hogy nagyon sok akadály van közöttük, és tulajdonképpen csak éppen, hogy működik ez a kapcsolat. Tehát, hogy van is, meg nincs is. Azt gondolja, vagy azt érzi, hogy illetve abban reménykedik, inkább így mondom, hogy azért a kettejük között lévő kapcsolódás az még megvan, hogy az még nem veszett el, de annak ellenére, hogy a jelek nem ezt mutatják. És nagyon
azt érzi, hogy tulajdonképpen ez csak a múltból táplálkozik már az ő kapcsolatuk, és hogy nincsen. Tehát valamilyen szinten igaz az, hogy amit itt látunk a másik kapcsolatnál, hogy ő azt hiszi, hogy ez a kapcsolat le van zárva, valamilyen szinten igaz is, hiszen úgy tűnik, hogy itt közöttük nem nagyon van semmilyen kommunikáció, meg nem működnek dolgok, vagy legalábbis nem olyan intenzíven. De lássuk akkor, hogy hogyan alakul a kapcsolat mindegyik következő 1-2 hetes időszakban. Tehát akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Akik együtt élnek, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, lássuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Kijött rá a szerelem, az özvegyasszony, a látogatás és a szerencse. És olyan, mintha ebbe a kapcsolatba, ebbe a következő időszakban bekukkantana egy találkozás, amit lehet, hogy a sors, az égiek, az univerzum intéz, és egészen felborzolja itt az érzelmeket. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerelem lapja. Ugye a szerelem az érzelmeket is jelent, nem csak szerelmet, hanem általában érzéseket is. És az özvegyasszonyra is kérnék szépen. Látogatásra is. Kijött ugye az üzenet, a halál, a vesztesség, a féltékenység, bíró, ajándék, valamint az özvegyasszonyra pedig a hamisság, a remény, a látogatásra a szerencsétlenség, a betegség és a lelkész. És amikor raktam ki, akkor már nagyon jöttek az információk, és azért is nem szeretem elmondani, mert közben folynak ki belőlem, ahogy jön a többi. Tehát olyan, mintha itt lenne egy beszélgetés, ami teljesen megváltoztatná az ő kapcsolatukat. Nem tudom, hogy ki és ki között lenne egy beszélgetés, minden esetre az újabb félelmeket és újabb döntéshelyzetet kreálna, és valakiben hamis reményeket is ébresztene, ugyanakkor lehetséges, hogy amiatt van ez a beszélgetés, hogy van egy tüzes találkozás a harmadik féllel, ami, vagy a találkozás hiánya, inkább így gondolom, például a középső személyben olyan, vagy a középső személyt olyan mély depresszióba juttatja, ugye az már a jelenlegi állapotnál is kijött, hogy a párja látja, hogy ő rá ilyen hatással van ez az egész jelenlegi helyzet, és elképzelhető, hogy ennek a kibeszélése fog
egy ilyen helyzetet eredményezni, ami nagyon megváltoztatja a jelenlegi érzéseket az együtt élő felekben. Tehát nem csak az van, hogy a középső személynek a depressziós állapota fog nyilvánvalóvá válni még inkább, hanem a párja is félelmet, veszteséget, hát egy szóval nyomorúságot él meg e tekintetben. Ugyanakkor lehetséges az is, hogyha mondjuk ha másképp áll hozzá a párja, akkor lehetséges, hogy ő benne kelt ez a beszélgetés olyan hamis reményeket, hogy rendeződhet a kapcsolatuk. Egyes esetekben ez is előfordulhat, nem túl nagy számban, de lehetséges, hogy a középső személy olyan jól tudja a saját nyomorúságát átkonvertálni ebbe a kapcsolatba, hogy a párja elhiszi neki, hogy van számukra remény. És ezt most azért mondom így, mert így érzem, hogy tényleg csak elhiszi, de nincsen. Szóval, ahogy mondtam ki, így már közben jött is bennem, hogy nincs reményük, ezzel az időt húzzák csak. Megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mit gondol, vagy hogyan alakul az a kapcsolat a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg róla, hogy a másik kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben, hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben. Hát itt az utazás, az özvegyférfi, az állandóság és a katonatiszt jött ki. Itt a távolság az állandósul, a magányosság érzete állandósul. Úgy tűnik nekem, hogy itt nagyon nem történik semmi, de kérlek szépen az utazásra. És az özvegyférfire is kérek. A katonatisztre is kérek szépen. Kijött a utazásra a remény és a lelkész, az özvegyférfire a gyermek, a veszteség az üzenet, és a katonatisztre pedig a váratlan öröm, a szerencsétlenség, a halál és a hűség, és ebből az jött nekem, hogy bár nincs közöttük semmi, és megmarad ez a jelenlegi távolság, a jelenlegi, hát nem nagyon kommunikálás, azért a mélyen a lelkikben ők nagyon reménykednek, bár egy újrakezdést az nem támogatja egy eléggé félre sikerült kommunikáció sem. Tehát itt is az mutatkozik, hogy valami a kommunikációval itt nem jól működik közöttük, nem fog összejönni, illetve nem tudnak beszélni róla. És a katonatisztre pedig, ami kijött, ott pedig az abból az jön, hogy köztük lévő távolság, vagy a kapcsolat, most azt hallom, hogy próbára lesz ezáltal téve, hogy lesz egy ilyen nagyon kemény, nagyon nehéz szakasz,
és ez egy próba lesz az ő számukra, hogy ezt hogyan fogják túlélni. Én köszönöm szépen, hogyha itt vagytok, és megnézitek. Köszönöm, ha lájkoljátok a videót, és megosztjátok így, hogy több ember is esetleg, aki érintett, az láthassa, vagy meg tudjon valamit belőle, ami őt érinteti. Köszönöm, ha megírjátok azt, hogy a ti esetetekben ez így van-e, vagy nincs így, vagy mennyire rezonál. És egyébként pedig minden érintett félnek azt kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljanak a dolgok, bár pillanatnyilag semmi pozitív nem látszik, azért túljutunk ezen a szakaszon is, azt hiszem. Minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!